A TV6 bemutatja Seifert hatásfok. Sziasztok! Az előző adásokban betekintést nyerhettünk a régmúlt idők diszkótechnikájába. Nézzük meg, hogy 2010-ben mitől olyan csillivivi és szép színes minden a klubokban, illetve a koncerteken. Itt állunk egy ledrács előtt, amely ma már minden klub, illetve koncert elengedhetetlen látványkelléke. Mitől működik ez? Igazából közelről még én sem láttam ilyet. Tömören összefoglalva az egészet, ez gyakorlatilag egy videó megjelenítő eszköz. A felépítését tekintve három nagyobb részre lehetne bontani. Ugye van ez a felület, amit itt látunk, ez a videó megjelenítő része, illetve van két vezérlő része, amivel gyakorlatilag működik. Miért van itt például 4 kis LED, és az egész hogy épül föl? Gyakorlatilag ez a színkeverésnek köszönhetően van így kitalálva, ezt a gyárak okosan kitalálták, hogy 4 van, ahol csak 3, de ez tényleg csak a technológia kérdése, hogy miért. Hány színt lehet ebből kikeverni? Gyakorlatilag színárnyalatban 16 milliót. Soha vissza nem térő alkalom, hátulról láthatunk egy ledrács rendszert. Ez az elektronikai rész itt, ennek a másik felén vannak a ledek, amik világítanak, és ugye itt jól láthatóak azok a kis vezérlő IC-k, amikkel gyakorlatilag a ledek különböző színárnyalatban világítanak. Mindegyik ilyen modulon látszik, hogy van egy tápegység, ez ugye ami táplálja az összes ledet, illetve van egy vezérlési rész, hát ő lenne az, amelyik a ledrács felüli oldalon van. Ezeket az eszközöket számítógépekkel vezéreljük, van ezekhez valamilyen speciális program? Van a LED falhoz vagy a LED rácshoz, ugye egyféle szoftver van, de speciálisan hozzájuk van fejlesztve. Jó, ha véletlenül vásárolnék egy LED rácsot, amire az összes pénzem rámenne, ki tudnám fizetni a villanyszámlát, amivel ez működik? Gyakorlatilag valamilyen szinten ez a lényege is ennek, hogy ugye ennek a megjelenítőnek az áramfelhasználása azért kimondva sok, de ugyanebben a felületben más technológiával valószínűleg sokkal több áramot emésztene fel a dolog. Szerintem ki tudnád fizetni, de gondolom, hogy nem otthon használnád. Az előbb beszéltünk a nagy LED falakról, illetve ledrácsokról. Itt van kicsiben, például a hatásfok turnén is dolgoznak ilyenek nagy számban. Nagyon szeretjük a fényüket. Sziasztok! Szeptember 18-án a Dunaszigeti Klub D1-ben találkozhatsz velünk. Bulizz együtt a TV6 kedvenc DJ-jével, Seiferttel. Keresd a legjobb klubokban, és nézd a TV6-on!